Sziasztok, ez itt a Hot 16 Challenge. Kezdjünk hozzá. Na ez itt a challenge-em. A rap, amit mondok, a fejbe ver. Következő videó ez lesz, és majd ez a zene rendbe tesz. Nincsen még dislike-om, de like-om van. Szerintem ez a videó nem lesz szar. Találkoztam már sok sztárral, ott voltak ők a párjaikkal. Na már itt van a 9. sor, de elértük a 10. sor. Léci, nyomjál egy like-ot, de ne dislike-ot. Ha tetszett a videó, iratkozz fel, mert kellenek az emberek. Az én kihívottjaim Faragó Laci, Roland Vas, Rendek Marci. Ha ez lett volna egy kis challenge, ugye a kihívottjaim Faragó Laci, Roland Vas, Rendek Marci, 42 órátok van. Iratkozzatok fel, léci, kösz, csá!